Majdnem felkészülve 31-től a 35. hétig. Már csak néhány hét a szülésig, így jó, ha megismered a vajúdás első jeleit, és elkészíted szülési tervedet. De először állj meg egy pillanatra, és figyelj kisbabádra. Fejlődés. Az utóbbi időszakban kisbabád feltehetően kevesebbet mozgott. Ennek oka egyrészt a magzatvíz csökkenése, másrészt az egyre növekvő kisbaba számára egyre kisebb a hely odabent. Ezért érezheted ritkábban a pici mozgását. A 32. héttől kezdve a babának egyre szűkebb a helye. Ezért a mozgások következtében hol egy kezet, hol egy lábat, hol egy könyököt érezhetsz, de gyakori lehet egy fájdalmas rúgás a bordák irányába is. Ez természetes ebben az időszakban. A 33. héttől a kisbaba egyre többet alszik és kevesebbet mozog. A picik ilyenkor már olyan mély álomba szenderülnek, mint a felnőttek. Amikor pedig ébren vannak, kíváncsian figyelnek a külvilágból érkező hangokra. És persze gyakran emlékeztetnek az előtted álló időszakra. A 35. héten a kisbaba súlya hirtelen megnő, ami nagyobb terhet jelenthet a hátadnak. Néhány gyakorlat nem csak segít enyhíteni a hátfájdalmat, de felkészít a kisbabád érkezésére is. Néhány tanács. Az alvás hiánya nem csak rád, de kisbabádra is hatással lehet. Ezért aludj, amennyit csak tudsz, ez a vajúdást is megkönnyítheti. A különböző testhelyzetek is enyhíthetik a vajúdás fájdalmait. A legjobb, ha már most megismerkedsz ezekkel a pozíciókkal, és megnézed, melyikben érzed magadat a legkényelmesebben. Itt az idő listát írni a teendőkről, összerakni a kórházi csomagot, kitalálni a legjobb utat a kórházba és elkészíteni a szülési tervet. Kisbabád mostanra felkészült a születésre. A következő fejezet azzal a varázslatos pillanattal folytatódik, amikor először tarthatod karjaidba gyönyörű kisbabádat. Látogass el a Pampers YouTube csatornájára, és tudj meg többet a várandóságról.